Safety. Ne, dupla Ferrari csomag. Szóval sok idő után végre tudtam menni az F1HC futamára, és a kegyes gyakorlás ellenére nagyon szorosra sikerült. Emellett bejött a Season 3, mi az Fortnite, ami hozott pár érdekességet a játékba. Írjatok meg a komment szekcióban, hogyha szeretnétek róla videót. És légy, aki még nem tette meg, az iratkozzon föl és nyomja meg azt a like gombot, mivel nagyon sokat jelent. Jó szórakozást a videóhoz! Kettőt buktam, de nem baj. Szilárd elment. VSC. Nem esett ki. Jó, nagyon szépen tudtam elkapni. Én is. Hoppá! A Csiki Dávid elment. Hopp, ott valaki elment. Lesz itt baj. Vannak itt vannak. A jogsiknak lőtte. Ketté is van vágva. Arra Dániel. Azzal mondta, hogy a Covaci gyors az egyenesben. Jönnek. Hoppá, Jakobsen mekkora elriftelt. Azt a rohadt. Ez a csáv az egy isten. Az. Tokió-san, hallod? Aha. Itt megy a... Ez nagyon jó, az nagyon jó. Itt megy a Covaci. A szoros lesz. Pont elém ért, de nem baj. Varga Daniel jött vissza. Picsába. Nem baj. Ha? Miért? Az. Most ezt miért? Melyik nem bírt magával? Gyerünk már. Jó, mind a ketten DT-t kaptak előttem. Safety. Na mi legyen? Jaj, pontosan Dávid. Igen. De jó, utolsó körbe déres. Matika. Ja. Ne, dupla Ferrari csomag. Jaj, miért ki Dávid, miért ki? Ja.